Reggel 7:30-kor ugyan egy bográcsban sem rogyogott a lecsó, az előkészületek azonban már javában zajlottak. Akadt, aki a díszítéssel, más reggelivel melegített az ízletes étkek elkészítésére. Az előkészületek azonban nem csak reggel, hanem már tegnap este elkezdődtek. Evszegő Krisztina reggel arra számított, hogy minden eddiginél többen lesznek a lecsófőző fesztiválon. Rengeteg előkészülettel járt ez a rendezvény, hiszen olyan nagyon sokan leszünk ma itt, azt hiszem, hogy ez már önmagában is igényelte az egész éjszakán át tartó előkészületet. 500 fölött volt a jelentkezők száma, a végére 500 körül maradtunk, de hát úgy érzem, hogy ez tényleg minden képzeletet felülmúl. A tavalyi lecsókirály csapata úgy döntött, nem változtat a jól bevált módszereken, ezért a recept is ugyanaz maradt. Hagyományosan elkészített lecsóval szálltak újra ringbe a 2010-es győztesek. Ugyanaz a lecsó lesz, amivel tavaly nyertünk. Csak nem retro lecsónak hívtuk, hanem most még ezt is meghagytuk úgy, hogy hagyományos lecsó. Volt egyszer Székesfehérváron egy ember, aki nagyon szerette a városát, szeretett enni, finom magyar bort inni emellé, szeretett főzni, úgy hívták őt, hogy Sípos József. A 7. fesztivált fogalmaz megnyitójában a város alpolgármestere, a rendezvény megálmodójának, Sipos József emlékének ajánlják a szervezők. A lecsófőző vigasságokon idén először a Várkörút teljes hosszát elfoglalva, mintegy 500 bográcsban főztek a székesfehérváriak.